Szevasztok srácok, üdvözöllek benneteket! A játék az eltűnt, de itt van velünk az Andris és a Marci. De úgy tényleg eltűnt a játék? Ah, megjött. Na, jó, itt van. Na, szóval Dying Light-ozni fogunk, folytatjuk egy kicsit a kalandjainkat. Annyit beszéltünk a srácok, hogy lehet, hogy most csak évfélig nyomulunk, mert a srácoknak korábban kell kelniük, meg hát nekem se ártana azért. Mert még van sajnos dolog, de nem is ez a lényeg, ne arra koncentráljunk, hogy ilyen kevés időnk van, hanem arra, hogy használjuk ki ezt okosan. Folytatjuk a kalandozásunkat és ezeket a remek küldetéseket. Most, hogy legutóbb láttuk azt a gazellát megdögleni, ami egy kecske. Amúgy elfelejtettem megnézni, hogy néz ki pontosan egy gazella. Ez baj. Mindegy, a lényeg, hogy... De úgy... Jó, a tőgye az kecskés. Meg itt a csirke is. Szóval megnézzük, hogy milyen csodálatos küldetéseket ad nekünk a játék. Ugye már az előző végén lehetett érezni, hogy itt hasonló kaliberű okosságok lesznek, mint a korábbi verziókban. Fontos question, hol tudunk... Bocika, most esett le az ablakba. Hol tudunk ruhát váltani, Andris, te azt tudod? Nem tudom. Gondolom a táskánknál. És itt van táskánk? Nézzük egy térképet. Nem tudom. Itt van player stash. Ez csak itt azt írja, hogy itt fönt. Ez fönt lesz? Nem, most azt írja, hogy lent van. Most 23, erre, ott van előttünk. Ott. Nézzük csak meg a stash. Direct ciao. Akkor köszi a bocit. Az egy sapis cuki bocika. Illetve, hogyha meg lesz a 2 év, ami most már neked is nem sokára meg lesz, és nagyon szépen köszönöm, Director, akkor lesz szemüveg is rajta, ami azért elég menő. De amúgy Fasírtnál látszik, meg Szobot a Viktornál is, és a többi. Úgyhogy szerintem tök aranyos. Na, Marci meg majd érkezik, mert amúgy érkezett update a játékhoz, bár szerintem ilyen patchek csak. Extra. Hol látom itt a ruhákat? Te látod esetleg? Az extráknál azok micsodák, amik nem elérhetőek. Ezek valami outfitek. Ja, ott kéne lenni, hogy outfit, csak nincsen. Azt nézem, hogyha megnézed amúgy a geart, akkor a gearben vannak olyan cuccok, amit feltesz. Most például ilyen pilgrim kezes van rajtam, de nekem van ranger glovesom is, meg nurse mitts. Igazából más tudnak, de... Ó! Ja, várjál! Ez nincs is rajtam most. Vagy várj, ezt most várjunk, nem. Ezt most vettem ki magamhoz. Nincs outfitem. Nem tudom, hogy az outfitet hogy kell amúgy kivenni. Ha van is. Szerintem nincs. Jó, egy kicsit még új, szokjuk azért ezt az inventory rendszert, azért legyünk őszinték. Majd, hogyha lesznek cuccaink, akkor majd felszerelek. Na igen, ez az, amit levettem. Cipőnk sincs. Meg nincs hoodink. Hát akkor ilyen csövesbe nyomulunk, Andris. Becsami pályapővítés, azt mondtam. Magamhoz vettem a cuccot. Megnézem, hogy mit tudunk vásárolni itt a Trader View-nál, bár ugye ez a játékban általában nem egy megerős dolog. Gear. Oh! Tehát ez nagyon sokba kerül, hát kinek van ennyi pénze? Egy hálóink hülye, vagy 600 pezó. Na jó. Nem tudom, valahol állítólag át lehet venni amúgy az ilyen... Craftmaster. Át lehet venni az ilyen kezdő cuccaidat, amit ad a játék, de fogalmam sincs, hogy hol. Upgrade-elni tudunk. Throwing knife-ot. Craft parts. Okay. Jó, szerintem maradjunk annyiba, hogy felfedezzük a játékot a továbbiakban, mert fingom sincs. Nem, senki nem tudja. Na, Andris, kezdjünk neki egy küldetésnek, Marci majd érkezik. Még file módosít, nem tudom, hogy mit kell ennyit file-t módosítani, de... És elméletileg... Ezt ki tudom tanulni? Ha ezt egy 5 kitanultam... percet lootoljátok már meg inkább. Plusz. Jó. Combat point. Volt click. Igen, meg tudunk olyat, hogy... Ez pedig a perfect dodge. Hát nem tudom, hogy melyik a jobb, hogy őszinte legyek. Hogy egyszer rá tudok ugrani a fejére, azt el tudom izélni, lökni. Legyen a dodge, az talán kicsit hasznosabbnak látom. Lehet valahogy izélni, bedarálni a cuccokat? Ezt nem tudom sajnos, mert ami nálunk van... Hogy a drop az egyenlő azzal, hogy bedarálni? Hát nem hiszem. Igazából amit az inventory-ban is van, weapons... Van nem egy broken, egy törött társú.
Meg nem tudom, hogy ezeket esetleg hogy kell majd fejleszteni. Vagy eladni, vagy bármi. Na mindegy. Gyere Andris, menjünk ki, azt lootolgassunk. Öljünk meg valamit. Moderátorok, te mondják már, hogy mikor lesz szár. Mostában nem szokták megkérdezni, hogy de... A 10 éves boci hogy fog kinézni? Hát sajnos nincs olyan. Hoppá. Sajnos 2 éves a leg... Tehát azt kérdezték, hogy hogy fog kinézni. Az is igaz, az is igaz. Erandis nappal van. Az a baj, ez a fájtolgatás nem igazán megérős. Keresgessünk ilyen kiszabadítandó embereket. Hopp, itt van ilyen komponent shop. Computer shop. A szétblokkolok azért, úgyhogy elkezdtem. Nyugodtan. Úgy van. Tök frankó, hogy itt szét lehet nézni. Most nem tudom, hogy megy le a nap, vagy jön fel. Jön föl. Itt vannak emberek itt előttem, és csak érdekel? Hát, hogy ne érdekelne. Sziasztok. Nem tudom. Valakit elástak. Azt nem tudom, hogy élve vagy halva. Úgyhogy nem menj oda nagyon, hogyha nem akarsz konfrontálódni. Ó, itt van valami... A sírra. Ott ilyen lángoló bigyula ott nagyon aktivistáskodik. Ez a csába, akinél voltunk, nem? Nem akart beengedni? Igen, aki először nem akart beengedni. Megölöm, jól van. Harcolj csak nyugodtan. Itt csak izék vannak, sima hullák. Csak ezek sétálnak is. Új. Várj, a fegyvert hogy váltok? Csak többször megnyitod azt a gombot, amit hármas, amin van, ugye. Megvan. Van ilyen legendary kalapácsom, gyere csak öcsém. Az a nem mindegy. Nem érem el! Te neked ez itt van? Tudsz vele foglalkozni? Igen. Nem, ez ilyen statik. Én kiútolom. Na várjál, itt van egy konténer valahol, azt mondta. Valakik itt beszélgetnek. Ugye konténereket kéne keresnünk, hogy tudjunk fejlődni. Ugye csak itt lehet, hogy valakit meg tudunk menteni. Okay. Ezt meg kéne menteni, ezt a kis csávót. Gyere csak! Azaz. Látod, ez simán. Megvan. Új. Na, menjél csak lefelé. Egy kis sávot kéne megmenteni. De mi az, bánt? Akkor meg kell ölni. Áú! Jó, hogy ez... Ó! Van egy kis gond. Andris! Elkezdtem hílelni azt ezek meg... Feljött értem. Vigyázz! Azt mondja, hogy itt mondja, itt lesz ebben az épületben valahol a konténer szerintem. Új. Basszus, Pedig, hogy volt az a kombó, amit a tutoriálban csináltam? Nem tudom. Hogyan kellett? Ja, védekezni kellett, és akkor jó. Ouch. Hát persze ez nekem nem megy. Ugye? Nem sikerült? De... Hülye vagy, meglök. Menj már innen, te paraszt. Földön vagyok. Ez baj. Szétverik egymást amúgy. Nyugi Andris, mindjárt jövök érted, csak bennem kell itt egy karikát. Mennyi időd van még? Mindjárt megvannak. Ide feküdtem melléd. Pedig meghaltak, vágod? Mind a kettő meghal. Akkor hogy ütött meg? Ezek úgy nagyon erősek. Hát lehet, tudom. Ezek nem a mi szintünkre vannak most így. Hát biztos, hogy egyáltalán nem. 10 sebző baseball ütőmre. Amikor az eléggé gyászos. Jó, nem 10-23-at sebez, de hát... Az igen. Ez tényleg sokkal durvább. Ami csaj szűvöltözött. Te is hallottad? Még nem tudom, te most már erre vagy? Itt vagy bennem. Most nem tudom, hogy hol haltunk meg, az a baj. Nem írja a férfi?
Oké. Ugye az sem mindegy, hogy mennyi időt vagyunk sötétben. Jó, tehát át lehet itt kúszni? Nem mondod, hogy itt nem lehet átkúszni. Várjad, akkor én most hogy megyek fel? Megoldjuk. Hát akkor átmegyek itt keresztbe. Én nekem most meg elkezdett telepíteni a játék, azt miért lehet szerintem? Hát azért, mert most töltötted le az update-et, és most telepítenie kell. És ez miért tart eddig? Hogy Andisnak nem tartott eddig, mikor gyengébb gépe van? De nekem esetben van a játék. Nekem is. Metro, de hol lett? Nem tudom. Tudod, hogy hol haltunk meg az előbb, Andris? Fogalmam nincs. Az jó. Most vissza akarom tudni? Hát gondoltam rá, hogy összeszedjük, ott van ott valahol egy láda. Na most itt is nálam is mondta. Gyere csak. Tudsz jönni? Rólam, igen. Na, essünk le. Hogy kell leugrani? Ja. Adjál neki, azaz. Öld meg az összeset. Menj mögé, és akkor izé. Oké, nem tudom, hogy amúgy mivel csavarom ki így a nyakát. Balklik, vagy mi ez? Aha. Mivel meg akarod ölni. Ez nem igazán egy. Oké. Ujjj. Ez is. Itt lesz valahol a konténer. Úgy találtál? Gondoltam, hogy elkapom is. A hatodik érzékünk az micsoda? Oké, ez is meghalt. Oké, nice. De mit csinálok, megfojtod? Ja nem, kitöröm. Igen, és csak nyomogasd a bal klikket. Én csak így fogom aztán abban. Erre nem lehet menni. magától. A kukákat rugdost fel. Tele van értékes szajréval. Vagy hát nem tudom mi az, ami nagyon értékes ugye itt még egyelőre, de vannak benne cucca. Na. Nézzétek már. Ez az. A szemét mindenek fölött. Az Easter fegyókat össze fogjátok szedni. Nem tudom oda, hogy ez pontosan micsoda, az a helyzet. Hát direkt nem néztem róla ilyen spoilereket, meg szerintem egyikünk se a játékról, hogy kicsit tudod, ilyen felfedezős feelingje legyen már úgy. Hogyha tudjuk, hogy hol találunk egyből olyan OP fegyvert, amivel megváltjuk a világot, akkor annyira azért nem nehéz a game. Hát meg lusták voltunk utána nézni. Hát de én nem is akartam amúgy. Hát ez meg a másik. Ezt is megöljük. Ez itt sokkal jobb amúgy. Itt egy le lehet őket szedni, és akkor nem fogy a fegyverünk, semmi. Ezt nem hagyta. Takarodjatok már innen, hányan vagytok? Ezt az inhibitoros bidulát itt mondja mondjuk. Valahol. Meghalsz! Nice. Azt nézem, hogy itt még fel tudunk menni. De ez ugyanaz az épület. Hoppá, amúgy itt hagytam valami kis bagot. És csak ide is be lehet menni. Andris? Igen. Ezek mi? Oké. Elérem a skillezek. Engem amúgy tök érdekelne, hogy egy ilyen zombi cucc, ennek milyen létszükségletei vannak. Mire gondolsz? 2030 akár hányat írunk, most ő eszik, vagy alszik, vagy mi kell ahhoz, hogy működjön a szervezete? Hát ennek ezt a vírus működteti, nem tudom. Az a helyzet, Andris, én szeretnék bemenni. A vírus az mi az fúziós erőműként működik, vagy mi? Nem tudom, ne kérdezz. Tehát ezek szét vannak aszalódva. De majd 2030 akár, vagy mi? 15 éve él a zombi, vagy mi van?
Hát, biztos, amúgy... hogy idén kezdődött a vírus. Hát nem idén kezdődött. Hát nem, abszolút, már nagyon régóta megy, ugye. Hát kérdés, ki mikor már kapta el? régóta van. Igen. Robert, nagyon szépen köszönöm neked is a támogatást, köszi szépen, haver. Köszi, Hát az köszi. előző Dying Light során kezdődött Ja, a vírus. Az mikor Az nem tudom mikor játszódott a Dying Light. Most azt nem tudom, hogy oda szerinted, Andris, csak azon az egy ajtón keresztül tudunk bemenni? Én nem tudom, ott nagyon sok zombi volt. Tudom, azt láttam. Kivettem, ahogy beléptem. Itt vannak rosszak. Hú, nagyon rosszak ezek, Andris. Ezek rettentően rosszak. De nénikédet! Igazából megvárod, hogy üssön egyet a paraszt. Gyere, kis csillag. Egy kicsit szétvertem az orrát. Oké, kapja, kapja. Te jössz. Vigyázz, vigyázz jobbról. Nagyon szép. Gyere vissza, átveszem. Nagyon szép, ugyanakkor hát elvágott, hogy kettőt de... Takarodj már innen. Végzett. Oké, az halt. Hívelek. Figyelj. Na mi van? Na mi van? Pak! Pak! Kikloffolom a hajat a fejedből. Gyere csak! Ez az. Ő már nem érzi túl jól magát. Nézd meg, és még mindig él. Azt is üsd meg egyszer a földön, biztos, amit tuti? Az meghalt. Meghalt. Fegyvert amúgy ezek nem ejtenek el, vagy itt mi van? Vadakat szokták el. Szia! Ez nem bánt ez a csávó, nézd csak! Ez nem tudom mit csinál. De megütöd az fix-rát. Túl nagy. Amilyen fegyvere van. Nem csodálom, hogy nem esik neki. Azt nézem, hogy itt is. Gyere, csak itt is van valaki. Tuti meg kell menteni. Ez kék. Oké, megvan. Survival risk. Oké, nice. Jó napot, uram! Hát maga most mit csinál ide ki? Azt hívják, hogy 14-ben volt a Igen? DL, hogy akkor játszódott elvileg. Ez meg valami 30 valamennyi, nem? Hát igen. Úgyhogy akkor egy jó 20 év azért csak eltelt. Azt látjátok, meg nem hervadtak el a zombik. Na mindig vannak újak. Honnan? Miért te szülnél egy ilyen világban? Hát én nem szeretnék szülni, ha Na. elmúlt van. Meg vagyunk 3-an, akkor nézzünk valami küldetést. Azt mondja, hogy... Story quest, Pilgrim Path. Yes. Oh. Mindig nézzünk egy kis sztorit, meg egy kis side-ot majd. Csak ezt most muszáj elkloffolnom, mert a becsületem múlik ezen. Meg amúgy nem árt őket kilútolgatni. Szóval, akkor azt mondja, hogy gondolom a sárga pont lesz a küldetés, ugye? Ja. Na gyertek, menjünk. Életre figyeljetek, olyan is hílelek egyet, van 6 híla. Majd meg kell nézni, hogy tudunk-e craftolni, hogyha úgy van. Itt fel kéne menni a tetőre, mert itt azért nem érzem magam túl. Craft Ja. Hát itt nem ugrok fel. Pedig nagyon szép az a tető alja. Nem tudom annak mi a neve. Boltozat vagy nem tudom pontosan. Oké. Így föl. Most az, hogy itt fel... Hát Most ez tök érdekes, hogy a mászásba el tud fáradni, vagy elfogy a staminád, a futásba meg nem. Le is estem. Ebben az érdekes. Hát, hogy a futásba is el kéne fáradnod, Hogy Andris, nem? azért futásba is el kéne fáradni. Vagy hát ez olyan csávó, aki a futástól az nem fárad. Lehet, hogy Futást teszik reggelire. A lába az jó kondiban. Lába az bika. Jó, de hát ez nem csak a kondiról szól. Azért vannak határai az emberi szervezetnek, akármilyen kondiba vagy, nem vagy egy gép. A gépeknek is vannak határai. Metro, the Holy Trinity. No, oda nem akarsz lemenni szerintem.
Nice. Pedig Van most már olyan skillem, hogyha leesek, akkor tudok tovább gurulni, úgyhogy ez tök jó. Nem olyan skillem van, hogyha leesek magasra, akkor meghalok. Nekem is ez a skill. Az nagyon jó skill. És ezt... Bejöttem egy zsákutcába, hogy Hopp, erről elugrottunk egy picit. Csak egy picit. Okay. Ez 50 méter, akkor gondolom ezt a tornyot kell most itt meglátogatni. Ja, itt a csupa. Jövök. Tudunk fast travelolni, de most már mindjárt ott vagyok, úgyhogy... Én legalábbis eljövök rendesen. Andris nem tudom, hogy hol van, de ő is 50 méterre van, úgyhogy mindjárt itt van. Szevasz haver! Ja, ő az, aki behozott ide minket, ugye? Akinek rosszul ejtettem a nevét legutóbb. Gyere, gyorsan körbenézek, hogy... Nézzetek körbe távcsővel, és ahol elkezd zoomolni, ott van valami frankó cucc, amit fel tudsz spotolni. Hopp. Sok minden mondjuk itt nem látom. Beszélni kell a csukával, vagy nem tudom mi van. Egy pillanat, csak éppen izélek, távcsövezek. Ja, hogy azt hittem, hogy azt hitted, hogy az a task, vagy Ja, nem, csak gondoltam, hogyha már itt úgyis vártunk egy pillanatra, Andris, akkor felfedezem a terepet, aztán ja. Na, talkoljunk! Gyere, let's talk! Let's! Te meg csokit azért pörgök egyre. Hakon! She even wanted to climb the tallest building in the city, the VNC Tower. Was she one of your wives? Almost. Too hot-tempered, even for my tastes. What about this passage to the center? Right. Look, from this roof you can clearly see the Peacekeeper's base. Na jó. Na várjatok, ez meg már olyan, mintha itt se lennék. Na, így. Mit mondod? Bocsánat, lemaradtam. Én performance néztem, úgyhogy nem tudom. What's next? So the PK run the city? They sure think they do. That's what they need the uniforms and ranks for. They tattoo them. They're fucking obsessed with hierarchy. But they don't control the city. At least not all of it. Who controls the rest? The Colonel. The Renegades. Oh, you won't meet them here. For now. Ászik. Jó, mi a következő? Érdekelt. Wait, you brought me here to take a look at the peacekeepers? The PK are your ticket to the center. I told you the only way to get there is through the metro tunnels. Jaj, de jó. Go inside and draw their attention away from the platform. Ott fogunk megdögleni. Then you enter the metro technical station. There's an airlock there. We'll take it together to the central loop. We can't just ask them to let me through? No chance. Right now, each new face they see belongs to a suspect in their commander's murder. They know me. I trade with them sometimes. I deliver lamps from the girls, or goods from dark zones. There might be a few infected there. Nothing a pilgrim can't handle, though. When you get to the main station, let me know. Now you better get some sleep. You'll head out at night, when there's less infected in the tunnels. Ó! Szerencsére ehhez nagyon sok fegyverünk van, és nagyon képzett pilgrimek vagyunk. Vagy hát ilyen... Mi a pilgrim magyarul? Sose tudom. Nem a táska. Lila táska. Hát ez a... futár. Legyen futár, nem? Mindegy. Nagyon képzettek vagyunk ahhoz, hogy éjszaka mászkáljunk, nyilvánvalóan. De hol van az elektromos rollerünk akkor? Új. A bérlőbiciklit használjuk. Morbubit. What does it look like? A kedvencem. Voltos futára izével. Not a big one. Bérelt bicajjal. Extremely fast. Probably a bolter. You can find some interesting stuff on them. But catching one requires serious hunting skills. Now is not the best time for this, Aiden. Head for the tunnels. Hát, hogyha elkapunk ilyen retkeket, az még jól is jöhet nekünk. Ez mondjuk jó hír. Na, hát akkor a legjobb éjszaka. Miért nem látom, hogy merre van? Ja, itt van. Ott a tunnel. Itt nincs messze. Nincs, hála Isten. Nem azért jöttünk ide, mert nincs messze.
Gyertek ide. Elfáradtam, hátra húzódok. Ilyenek, stamina megvan. Ez is mehet ki. Köszi, köszi. Kömök adja. Lockpickelem, addig védjetek? Aha. Kösz. Hát én próbálkozom. Már chase van, basszus. Van nyitva bomba? Nyitva, most nyitottam ki. Akkor adjál már innen. Gyertek, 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 ugorjatok le. Utolsó becsukja az ajtót. Melyik a zseblámpa? F. Tébe. T. Jajaj. Essél már. Ja, le lehet? Vannak zacsik? Nem értettem, mi történik, így lebegtem egy picit. Tantos Robert, nagyon szépen köszönöm a csatornatagságot, üdvözöllek a csatornatagok között. Na, nyissa az ajtót, főnök úr, meg. Aha. Gyertek, megyen a loot porszívó. Azaz. Van itt? Hát volt egy kicsi Hát. körül. Nekem folyton azt mutatja, hogy van itt mellettem valami. No power. Áramot kell majd kapcsolnunk, vagy? Ezt itt a... Szólj már a szomszédoknak, hogy ne sikongassanak, meg üvöltözzenek. Nem lehet, nem lehet, ha be akarnak ők is jönni. Nézzek, világító penész is van a falon. Jó, valahol fel kell kapcsolnunk szerintem az áramot. Mert itt azt írja, hogy no power. Body, fire. Vagy? Vagy a francokat, gyertek A csak. másik irányba nem tudunk menni. Itt a alagút. Gyertek vissza, itt van. Megtaláltam. Itt pucsítok az alagútban, gyertek, gyertek. Na, én megyek előre, és telepukizom az aknát. Nekem megy le ott fent az idő amúgy, ti az a hogy álltok? 2-3, addig föl se tűnt. Az nice. Milyen idő nekem? Nem így időt. De ez nem a chase? Hogy annyit kell túlélni? Nem. Mindegyiket egyesével kapdossuk el, aztán... Menjetek be. Megyek a jobb oldalira. Isten, Nimrod, ciao. Azért milyen örültem, most egyelőre éjszaka jövünk le a tunnelbe. Mellettem is van egy. Oké, intézem. Kell, írta, hogy UV lámpát kéne szereznünk, gyerekek. Vagy valami UV lámpa kéne. Új, itt. Menjél szépen Google-ba. Marci, nem már! Mindegy, fussunk. Fuss. Most már fussál! Nem tudom, hogy honnan lesz UV lámpánk az a baj. Ezt én is itt terveztem. Hát kéne egy kis help ebben. Meghalt. Nem. Van UV lámpád, Marci? Nincs. Gyerünk addig, csináld! Fedezzünk addig. Vagy Marci lockpickkel? Bocsát, Marci lockpickkel, nyomjad Marci. Menjünk, gyere Andris. Gyere gyorsan. Becsuktam. Ez fantasztikus. Na várjatok, álljatok meg, nincs nálatok semmi? Nem állok meg, mert immunity-mnek lejár, ne állja meg, gyere. Push. Ó, cseszem meg. Nem tudom, hogy tudnánk izélni. Most van valami bomba. Nyomjad Andris, nyomjad 35 szek. Szálljál már le rólam. Rágja a lábam. Takarodj minden. Szerintem valami közel lesz ott az áramhoz amúgy. Itt lesz az UV. Ó, gyere Andris. Ideig kell eljutnotok. I got to the flare. Look around. The technical tunnel to the main station should be well lit. I've already lured the guards upstairs. Azt írja valaki, a földön találsz kiskék lila, kiskék gombákat, kék kis gombákat, mindegy, azt szed fel és
fejtebb viszi az időt. Köszi az infót, ez hasznos, ez nagyon hasznos. Azt szedtem föl, és azt meg kell lenni, amúgy, vagy meg alatt csinálni, mert én felszettem, de... Lehet, nem tudom. Másik oldal, gyertek. Itt van loot. Baseballütő! Na. Mit mondtál? Miért nem mondtad? Azt írja, hogy hírkítezni. Mi a... Minden másnapos valaki. Az a testéből lövel ki, látod? Nagyon komoly. Mit nem szoktál? Hát így, ilyen messzire én nem tudok. Az a helyzet. Nem tudom, te hogy vagy ezzel a erre gyúrt. Azt a... Mondják, egyből rámegyek. És... Pofár rúgtam. Mi van itt? Mit szeretnék kis csillag? Kit köpködsz? Ki a Károly? Szia, van kedved beszélgetni? Bejelölnélek Tinderen amúgy? Kár, hogy nincs. Na. Bejelölés a Tinderen, igen. Ja. Na gyertek vissza. Ó, lockpickálni A kell. másikat kilútoltátok? Ennek milyen van ennek a csírának? Volt nála 19 pezzó, hülye vagy? Oh. Ez mi ez a... Be kell fizetni a 15%-ot? Reméljük, hogy nem. Guni már itt beszélget, gyertek. Halló. Megint csatornapatkányok leszünk, gyertek. Marci nem mer pukizni. Hát szerintem itt nem éreznéd egyébként. Elnyomja az egyéb szag. Hát az is lehet. Azt írják, hogy amúgy meg kell lenni, vagy csinálni kell belőle potit, Andris. Úgyhogy nem elég csak felszedni. Igen, közben megtaláltam, hogy ki kell választani. Ja, majd meg kell nézni, hogy tesz egy gyors billentyűt. Azt tetszett, hogy így még kúszva ugrasz ki amúgy a csatornából. Hát itt nem nagyon van loot. Ezt itt nem tudod kinyitni, mert ott van loot. Na, tépd már le. Így, de jó erőben vagy. Az az, amire gondolok? Nem. Fent van loot. Nagy zöld táska. Volt benne scrap. Nagy big fat loot. I'm on the platform. Open the airlock. I'll be there in a second. Open the airlock. Itt még loot ja, de van. Itt a táskákat érdemes meg a kukákat átnézni. Ez az. Egy kis rex. Egy pezó. Menjünk az airlockhoz, gyertek. Gondoljatok bele, hogy... Szép nagy zöld gomba. Miben? Hogy milyen rossz lehetett, hogy kitörte a izé, azt itt maradsz lent a metróban. De ez most ne haragudjatok. Ezek ketten voltak, mi meg hárman. Csak a kaját hoztuk. Meg körbenéztünk. De Rudi, ó. Duro. Na jó. A fasztravel lesz majd a metró, az mondjuk jó info. Na. Nézzek, 2 ember lefog 3-at. Kis csaj nem tudja, hogy a dohányzásról? Tudod mit? Dohányos a tekintete. Igen, ránézem. The center. The tunnel's gonna be closed until you hand over Lucas's killers. Bizarre scum. How is it that you lot saw nothing, heard nothing, and you managed to forget about the ban on passage? Maybe we'll start punishing you by cutting off your hands. That would improve your memory, huh? Na mi van? Na mi van? Tekergeti a nyakát, mint a kis kígyó. Fú, de utálom az ilyet. Ha?
need the truth. Mindjárt itten izé el lesz kloffolva. But Commander Lucas Lucas always is said... dead, and now I'm in command. Oh. You've read the reports? A pilgrim appeared in the bazaar yesterday. Looks like he's not lying. Leave Hoppá. us, Sergeant. I want to talk to him alone. Az igen. Csajci ki lett osztva. Menj is elfele! De most Öjjj. Azt hittem megdöf. Azt hittem más bök. Igen? Itt tökön szúr. Where did you come from? From Crossdale River. That's over 1,500 kilometers from here. It's actually more than 2,000. The freeway bridges collapsed. There are no straight paths. And you've managed to make it so far away. Impressive. What's it like out there these days? Igen, én is ezt akartam amúgy. When was the last time you were out of the city? Közben About iszok. 15 years ago. And there are that many fewer survivors. And that many more infected. Stands to reason. Most people endure living in this hellhole because what's out there has got to be so much worse. My wife and I lived in England. I had 2 sisters, 2 brothers. Haven't heard from them for 10 years. And where do they live? In and around London. Mióta veled? Mit From what I've been mondott? told, London doesn't exist. There may be 4 settlements left on the entire island. Viszont ő 10 éve nem látott Fucking valami. Azt láttam, csak hogy és 10 éve van lent is? Arra nem emlékszek. 15 éve nem ment innen ki a város. Igen, de hát akkor biztos, hogy beszélt velük azóta, mindegy. Ezt nem kell elmondani, hogy menjen a jobb oldali. Why would anyone think I killed your commander? You tried to escape to the central loop 4 days after the murder. Besides, if I were Carl, I'd hire a stranger to kill Lucas too. It's the cleanest way. Well, I don't know who Carl is. Oh, you'll find out soon enough. Carl keeps both hands on the steering wheel. He's a faux sanctimonious prick who's turning the entire bazaar against us, even though we protect them. Jó, hát akkor Outlands are dangerous. What's it like outside the walls? You never know where danger's gonna come from. Always new territories, new threats. And you came here to take shelter. I came here because I'm looking for someone. And a lot of people are said to have survived in Villador. You're looking for someone. Maybe I can help you, but not for free. Ki gondolta I'm volna? used to trading. What do you need? No nonsense. That's good. The tunnel will be closed until I find our commander's murderer, Commander Lucas. His body was found in the bazaar, horribly mutilated. The people of the bazaar aren't making this easy. They're proud and loyal. They refuse to turn anyone in. But command has lost its patience. I have orders from the top, Pilgrim. If the inhabitants of Old Villador continue to revolt, our army will come here and burn the bazaar to the ground. Now, I'd rather avoid that. And what do you need from me? Lucas had a weapon, a rare set of brass knuckles called the Lazarus. This is the key to finding the killer. If you learn anything about the Lazarus, tell me, and I will most certainly return the favor. It's worth a lot, and we didn't find it on his body. I think someone from the bazaar may have appropriated it. Hát, amúgy én bízok benne, hát csak abból kifolyólag is, hogy... Nem nagyon van választásunk. Tehát, hogy megkérdezhetem, hogy miért bíznék meg benned, és elvágja a torkomat. Nem feltétlenül amúgy. Hát a srác azért fel akar használni So if I nagyon a find saját that weapon, érdekeihez. you'll let me through to the center? Csajcinak se hagyta, hogy itten It's izéljen not that velünk. easy. Hát oké, de pont ezért hülye kérdés lenne az, hogy miért bíznék meg benned, mikor Mindegy, én is így ennél látom. több empátiát nem tud mutatni. The people here learned not to trust easily. I won't open the passage until I've caught the killer. But if you can find the Lazarus, I'll remember that. You'll be the first one through once justice is done. Hárman Sounds as vagyunk, if I de have mindegy. no other choice. Ez már részletkedés. I'll try. Look around. Ask people.
and don't come back empty-handed. Good luck. Oké. Pilgrim zarándok, tényleg, az lehet, hogy jobb. De akkor is ilyen vándor vagy utazónak amúgy szerintem bár a zarándok is, bár... Hát... Jó, mindegy, most nem ezen fogunk úgy csak... Nem azt mondta, hogy 2000 kilométert tett meg 4 nap óta. Nem, ahonnan érkezett a karakterünk az legalább 2000 kilométer út volt, mert nem tudott egyenesen jönni, a macska ki akar venni, bocsánat, muszáj ők kiengedni. És azért érdekelt, hogy, mert én is úgy emlékeztem, hogy többet mondott, mint 10, mert akkor beszélt a családjával még 5 éven keresztül valahogy. Csak kérdés, hogy ilyen katasztrofális helyzetek közben erre hogy van lehetősége? Igazából csak ezért akadtam. Hát ilyen távíróval, meg telefonvonal. Hát jó, csak amikor elszállít. Gyere, beszéljünk ezzel, gyertek ide ezzel a kis csávval, menjünk sorba. Dolgok. Szia szakállas, beszélgess. I haven't seen a uniform like yours before. I'm a carrier. A carrier? What's that? Aircraft carrier. Carrier's Guild. I'm one of many. If there's so many of you, why haven't I seen your uniform before? We're discreet. We're entrusted with valuable information and therefore keep a low profile. Now, your profile isn't so low right now. Úgy hasonlít ez a karakter itt szembe valami színészre, csak nem tudom kire. And the only passage right now goes through the subway tunnels. The peacekeepers control the passage and aren't letting anyone in or out of the center right now. Until they do, I'm stranded. That sucks, especially since I'm in need of some information. I can't help you. We have a strict code of confidentiality. Only our guild master would be authorized to share information. Well, then he's the one I should talk to. Any other ways I can get into the center? Not that I'm aware of. On the surface, the border of the center is a no man's land. It was devastated in a chemical attack, cutting this district off from the center. The air and ground are poison. Only the most freakish of monsters can survive there. Damn. Well, I'll have to find a way. Somehow. Kell egy jó kis ruha. Bát lehet menni rajta. Egy űrhajós vagy valami. Rakétát is tudok építeni, nagyon szükséges lenne amúgy. Meg level 3-at. Level 3-at? De ezzel is kell beszélni. Még kell? Jó, ó. Az untáros csávóval. Untáros? Nem Blackrock van ezen? Zával találkoztál már bár? Hey man, where could I get some food? In the canteen. We have a canteen and a hospital in our base. Like in the army? Canteen? Not like in the army. This is the army. We're bringing order to this fucking chaos. And who are you? Hát... Melyiket mondjuk? Nem biztos, hogy jól járunk, hogyha most itt elkezdünk pilgrimezni, vagy de... No one in particular? Does it matter? It always matters. I'm someone other than I was. A fucking philosopher. Go to Carl, he likes that kind of bullshit. Jó, lehet nem az volt a jó válasz. PK De 404-es. szerintem ez rendben volt. Tőlem nem kaptunk volna más információt, ő csak egy senki. Így fogd meg, vidd ide. Itt lesz a ó. De még másokkal is lehet beszélgetni, mással akarunk, vagy nyomjuk tovább? Menjünk. Hol van itt még beszélgetni való? Ez itt. Ez itt. Bár ez is egy senki, ez még esetleg érdekes lehet. Nézzétek, ez vagány, ez a csávó. Máshogy mondanám, de... What's that all about? I'm contemplating a bold new direction in distilled arts, but sadly, I'm not able to serve you right now. Wait, distilled arts? Serve me? Yes, I'm a bartender, and not only am I looking to revive the lost art of mixology, but I plan on reinventing it. Na, tessék. Through the infusion of special herbs and booze, not only to make it taste great, but to give it healing properties. So, what's the problem? You see, the wrong amount of even the Itt van gyerek. finest ingredients Igen, could be megmondja a gyerek, used hogy to unikumot create a kell inni. refreshing healing Így van. cocktail. Mehetünk izélni, Poison. füvet szedni majd neki Only szerintem, one egyből person fogadunk. can help me achieve the right results, and they say Cserébe majd ad valami jó Még receptet. szimpatikusabb, mint az a banya. Az biztos. Nem ám viccről van szó. Pont ezt akartam The mondani. so-called witch lives somewhere in the city?
In the central loop, where the buildings reach the sky. Behind the bank, I hear. Yeah, naturally. Where else would you find a witch if not behind a bank? How droll. Anyhow, I need her expertise to reinvent mixology. With her knowledge of herbs and my bartending skills, everyone will want to come and drink my cocktails. Don't think you'll have to try too hard to convince people to drink booze. Oh, but you see, this won't be just any common hooch. Each will be a handcrafted work of alcoholic art. Well, when you put it that way, I'll keep an eye out for her if I make it into the city center. I would be eternally in your debt, and the first drink would be on the house. Hát ez tényleg fontos volt, hogy beszéljünk vele, úgy érzem. Na, mehetünk, gyertek! Jégert, hát az van, nem tudom hányféle gyógynövényből. Ez csak egészséges, tehát nem lehet valamit eltulajdonítani? Én nem itt jöttünk be amúgy. Hát mert az túl egyszerű lett volna. Main terminál. Mert itt nem engedtek be minket, nem? Nem itt csapkodtuk az ajtót? Nem, az nem itt volt Nem szerintem. tudom, nem. Ott van fönt az emberünk, gyertek csak. Hakon, vagy Hakán, nem tudom. De szerintem itt nem engedtek be volna. They didn't hurt you, kid, did they? Vagy nem tudom. Lehet nem. Jah, Marci. Jah. Ez nem itt volt, szerintem. Még nem jártunk. Mehetünk. So, what did they want from you? Téged akartak, hogy adjunk át. Kérdezzük meg, Engem hogy hova... érdekelne, hogy hova tűnt. Ja, amúgy igen. If you've been there like you said you'd be, Oh, I did my best. I didn't know there was anyone else in the tunnel. Lucas's death is a big deal. They love this motherfucker like a father. Aitor doesn't have Lucas's charisma. He's gonna have problems. Nem, most nem szimpatikus nekem ez a csávó, úgy kolaretekben volt. Aitor said he might let me through to the center if I help him. Kifogás. What are you supposed to help him with? He wants me to find Lucas's weapon, the Lazarus. Went missing from the crime scene. He believes finding it will help find the killer. The Lazarus, huh? Fancy set of brass knuckles, right? I know a guy who trades stolen goods and other shit he gets from thieves. A fence? Part-time fence. Oh, fence. Full-time scammer. An artless one, too. He's got half the city after Pilgrim him for fence death lesz itt right now. mindenki. If anyone in Villador is fool enough to buy a peacekeeper weapon, it would be him. What's his Van name? Peacekeeper is. Hubert Kabatos, also known as half-ass Hubie. Every day he sets Hubie. up shop in the nearby windmill and waits for customers. Probably selling booze and weed to the PKs. If you want to find the Lazarus, talk with Hubie. I'll chase down some other leads. Okay, let's keep in touch. Olyan gyanús pofája van ennek a csávónak. Na mindegy, nem azért. De most lett ilyen, eddig nem volt úgy. De leesett. Ki, hova? Elkezdtem lecsúszni a tetején. Gyertek, menjünk, arra van a kövi küldi. Bizarr volt ez az egész, most itt tartottunk ettől. Ez elég gatya volt. Az igen. Akkor arra nem megyek. Hogy fel kéne jutnom a tetőre, csak nem tudom, hogy hogyan. Na, majd itt körbe megyek. There is a windmill. Lehet, hogy oda föl kéne menni. Itt egész jól föl lehet jutni. Szevasztok srácok, mizuban! Hát fütyűrészik a fiú. Micsoda? Magasabbra kell, nem? Mennyi szemét van az alján. Basszus. Hogy kaptad el? Fölle megy. Nem!
Elfogyja a staminát, mire fölé. Ez komoly? Hogy hova? Az szép lesz, Andris. Át kell ugranod majd, hogyha éppen fönn van. Jó, jött le, ja, van ott egy rész, csak azt nem láttam. Fel tudunk rá mászni? Ne, hát most kapd el, Igen. majd szembe fordulj át hátra és ugorj ide. Ja. Marad sok staminát? Nekem se konkrétan semmi. De Andris, gyere csak. Meg akartalak hírálni, de Marcire. No, not me. I'm waiting for Hubie too. So get in line. Got it. You know what Nehogy már, hogy megszólítsál. Lögd már le a gyereket. You never know. Azt mondja, állj be a sorba, az hülye. That said, he's got the best moonshine. So, worth the wait. A moonshine. Nothing to do but wait, I guess. Ki ez a csipesz? Na lögd le. Ezt estig itt fogunk ülni, mi? Hubikát várjuk. Mondjuk egy jó hubit én is megállni. Mi van? Hey, Fú, you Hubert? itt van Jesus. Who's asking? A customer. Wanna buy Ez az something? alvilági Hey, Jesus. you're that stranger they wanted to hang, aren't you? Hey, Hubie, you got a special customer. It's that pilgrim from the Bizarr. Wait, I just want to buy something. So, that was Hubie, wasn't it? Yep. Apparently had an urgent appointment with another customer. Aha, ló, francokat elfutott. El kell kapni. Yeah, sure. Várj, föntebb kell mennünk. De jó, hogy legullott. Dehogy kell, 170 méterre futni Megy ideig. a idő. De ott fönt, Activate the windmill, nekem van egy ilyen is. Hát jó, de nem az a main. Öcsém, nem hiszem el. Köbök. Kapjátok el a grabancát, fogd meg a izét, aztán izé, csezd a föld. Fagyos. Új, Fagyos volt. új. Leestem, meghaltam. Valaki fel tud szedni. Hát szaladok az ember után. 40 szökem van elgottam. Ez szóval sikerült ezt a lengést megcsinálni. Nyugodtan engedheted volna, fiam. Ja, azt te vagy. Hol van az a búbánat? Hol a csávó? Impossible. I saw him right there. That little weasel must be hiding. Look around. Oh wait, I see him. He's climbing. See that GRE building? He's climbing to the roof. Fel kell másszunk a tetőre. Itt. Igen, és ez a problémám, hogy itt igen. Hát itt nem. Szövődni. Hogy lehetne oda feljutni. Úgyhogy az jó is legyen. Ja. Hilfe! Na estem. Nem tud elég nagyot ugrani ez a csövi. Ezen a cuccon kell felmászni. Ja, vágesz. Valaki nem tud felszedni, meghalok! Hát, De azon föl ilyen. tudsz mászni. Akartam, mire dob vissza legalább hozzátok. Reméljük ez így jó lesz. Last story point. Hogy ugrottál be oda, Marci? Hát lentről legalulról elkezdtem mászni. Uff, na jó. Ja, Hubert. Ez is megvan.
Nem, ezt nem tudjuk elkapni, akkor másik oldal. De elfárad ez a retek. Úgy, pont kitartott, jó. Hova Hubi? Haló? Nem tudom. Itt nem lehet. De valahol ott szaladtunk a 17 méter. Itt van. Úristen, hogy néz ki ez a csávó, te szent szűzvárja. Andris, de jössz ide? Nem. Marcira várunk, de mindegy. Hát átment rajta a fűnyíró. Azt néz ki ez a gyerek. Don't hurt me. I don't know anything. About what? I haven't asked you anything yet. I don't know anything about anything, I swear. I'm told that you're a fence, hmm? A fence? No way. A reseller, maybe, but... I'm looking for the Lazarus. Yeah, used to belong to Lucas, the late PK commander. And don't try to tell me you don't know who Lucas is. Well, then I won't. Know anything about the Lazarus? Are you kidding me? Even if I'd been offered those brass knuckles, I would have refused. I'm not an idiot. That weapon is way too hot. Ja, ez jó Why did kérdés. you run away from me? Because every 5 minutes someone's coming after me, man. Okay, I may have given people a reason to be mad, but I'll make things right. Soon. Eventually. Maybe. Ja. How did you know the Lazarus is a set of brass knuckles, hmm? I didn't say that. Come on. Everyone knew about Lucas's little love glove. He was always showing it off. If anyone thought I had him, they might also think I killed Lucas, which is bullshit. But someone tried to sell it to you, right? I told you, Okay, fine. Maybe someone did, but I can't say who. Client confidentiality. Stop Na fucking most kell around. elógatni a Tell me tetőről. or I... Így van. Her name is Maya. I met her in the tenement building at Meatpacking Square. Aha. Near the old butcher shop. But I don't know anything else. Leave me alone. It overlooks some army barracks or some shit. Alright, I can find that. Nem Maját keressük amúgy egész véletlenül? Mi is? Igen. Az úgy para. Hey, Hakon. Hubert said someone tried to sell him the Lazarus. Do you know a Maya? No. Strange, because I thought I knew all the women here. I'm headed to Meatpacking Square. Meatpacking Square. It's a fucked up place. There are some barracks there the army set up in 23 when shit went south. She's supposed to be in one of the buildings that overlook them. Okay. Stay in touch, bro. Ez érdekes. Azt hiszem, hogy látok esetleg... Oh. Azt hiszem, nagyjából föl van spotolva minden. Merre? Menjünk legények. Küldire. Ja. Bele tudok menni? Ebben igen, hogyha van benne X, akkor igen. Akkor az direkt ilyen ugrásra van. Sziasztok, rákcsálok! De! Nyomtam a spacét, de nem jött össze az a helyzet. Hiába. A kék pontok azok a mellékküldik lesznek, gondolom. Nem, itt van valami. Kéne egy kis help. Ez jól néz ki a fűz. Mit csinálsz? Bunyózok. Gyere már. Betörtem az orrát, de még nem tágít a gyerek.
Várjátok, hogy beszélgessenek a zombikkal is nyugodtan. Az nyugodtan gyerünk, a zombik velünk vannak! Fullos. A zombik amúgy jobban bírják, mint ezek a kis agyagkatonák. Mi van te? Mi van te? Az igen. Megrúgtam a zombit és megdöglött. Nice. Jó, ezen volt, ezen a looton itt izé. Valami márker, azért álltam meg. Közben. Oh, van benne fegyver. Na, legalább annyi. Meg látom. 150 méter. Itt mi van alattam? Ugye egy kukázni lehet, azt hiszem, hogy egy kuka. Ó, gyertek, azért ne süllyedjünk már ilyen mélyre, hogy kukázunk. Csak nem. Ezt 10 perce mondtad, hogy rúgjátok fel a kukát, mert jó úgy van benne. Hopp. Itt vannak kis csávok alattunk amúgy. Menjél csak. De elszorakoznak a zombikákkal. Nem kellünk ide mi nekik, még a végén meghalnának. Hibitor konténer, hallottátok? Nem. Hol? Szól, nem tudom, itt szólt. Mehetünk tovább, csak majd ugye arra is kell vadászni, mert különben nem lesz életünk. Vagy mi az szintünk, vagy a tököm. Ugye az kap fejlődéshez. Most is azt mondja, hogy nearby. Ti is halljátok ezeket a hangokat? Nagyon trompó valaki. Fölöttünk, itt föl lehet mászni. Megtaláltam. Shithole indeed. Ó, 2 adott. Sziasztok gyerkőcök, Pizuban. Mindjárt jönnek a többiek, azt elporoljuk a seggeteket. Hú, itt is van valami. Ó, itt volt hol ilyen. mentél fel? Ott volt egy szoba. Ide, gyere, nézd. Van itt egy kizé. Van itt egy talicska. Azt szedjétek ki, meg itt azt hiszem volt valami blueprint-szerűség, ezt szedd föl. Itt alattam. A bicikli seggénél. Gyertek. Mi van nálad? Valami gyümölcs? Adod ide? Úgy valami babzsák lesz. Gyere, meglód. Talkold meg a gyereket. Itt várnak. Hey kids, I'm looking for a woman named Maya. Hey, what's so funny? Maya ain't a grown-up. She's just a plain old girl. Hold on, you were the one trying to sell a PK weapon to Hubert? Yeah, but the jerk didn't want it. Got all freaked out and chased me away. How did you get a hold of a peacekeeper weapon? We all found it. Was wandering around with these punks and ran across a corpse. Happens a lot. He was totally dead. We searched him, and I took the brass who's a Watsits cause I figured someone would pay a pretty penny for him. Maya, I need that weapon. It's very important. You expect me to just hand that brass whoosy what's it over? Are you nuts? The Whoozy Whatsit's real name is the Lazarus, and it belonged to an important PK. We might have a war if I don't return it. You could help us find a murderer. Okay, I'll give you this stupid thing. But for 500. Össze lehet verni? Vagyis, nem. Hát egy választás Are van. you crazy? Besides, why do you need so much money? What planet are you from? We don't have water, and water costs money. Maya, it's dangerous. Do you want the PK to arrest you? Give it to me now. All right. Nobody wanted to buy him anyway. Cut myself on him too.
Ez a kis csaj üzlet, ez a szerencsétlen csávó. Ez a kis csaj önmagában keményebb, mint itt a városban, nem tudom, 100 másik csávó. Na, komoly. Na, hát ez meg is van. Nem tudom, mit adott oda, amúgy örülnék, hogyha láttuk volna, de örülök neki. Nálunk van ez a Lazarus. Cucc. Visszavisszük akkor még most, nem? 370 méter. Kapcsolok egy világítást. Hol jöttünk be, van van. Igen, ne, ki, és akkor úgy. Hey, Hakon. I have the Lazarus. Cool. Get your ass to Ato with it. It'll make the perfect birthday present for him. Though I have no idea when that prick was born. I'll be near Konkrétan nélkülünk itt ebben a városban elveszettek lennének az emberek. Amit most vettél fel, Immunity Boostert, az a legerősebb éjszaka, na ezt jó tudni mondjuk. Ezt láttam, hogy figyeltem, hogy azt is vettünk ugye fel 2 egyéb cucc jött ki belőle, meg ugye eljött a... ami ugye szintet ad. Mi van légiriadó? Nincs ezt nézem, hogy hallgatom. Légiriadó? Aha, sziréna. Itt van egy kis gomba. Vannak növények, meg méhek. Nem érdekel titeket? Csak mondom. Visszük a cuccot, nem? Ó, heal volt, csak azért. Hú, itt egy igen. Most miért jön ez így lassú? Az amúgy nem tudom ti, hogy vagytok vele, de amúgy tök izé, hogy amúgy az emberek nem adják oda a fegyvereiket. Bár mondjuk itt nem is kell leszkrepelni, hogyha azt nézzük, de akkor is. Hát, azzal halnak. Milyen? Benne van a végrendeletben, hogy azzal kell temetni. Szóval száztam. Hopp, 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 kapd el, létszik, kapd el, úgy. Nagyon jó. Úristen, milyen messze van még. Na lassan be fog sötétedni. Ez nem lesz. Nem lesz annyira fán, az út felé tettem meg eddig körül. Rám esik a húra a tető. Hát, állj odébb. Ezért ne fuss az eresz alatt. Ó, igen. Omlás veszély, most nem mindegy, hogy tégla vagy hulla. Oké, nagyon a földön járna, mert csak azok a retkek majd megtalálnak. Na most a toronyhoz megyünk vissza, mi? Ja igen, igen, hát a terminálba hülye vagyok. Az igen érdekesen jött ki az a zombi. Na gyertek, menjünk. Na, let's go. Ó, még mennyit menjek? Ha? Nem tud egy pontot mutatni, az összes ajtót meg kell jelölni. Valaki nyissa ki, aki elől van? Na lássuk. Mit fognak szólni ez? Igen, igen, azért szedtem össze a gombát, hogy azt kell. I found the Lazarus. I'll be damned. I was right that you could open doors we couldn't. Where's the fucker who had him? Ezt éppen tetoválják? You didn't let him go, did you? That could have been the murderer. A girl had him. She's 10 or something. She didn't kill him. Just looted the corpse. Stop, we'll get back to this later. Leave us. Kérdezzük meg a tetkót, jaja, ez nagyon menő. Looks like a constellation on your arm. Those are rank tattoos. When we ran low on resources, tattoos eventually replaced medals. They show our hierarchy. Like in prison? Prison or military, it's all the same. There's always a pecking order. Jó van. I did what you wanted. It's your turn. Get me to the center. Opening the tunnel to the central loop is beyond my pay grade, Pilgrim. Command wants me to find the killer. Ader, you promised! Cool down, Pilgrim. I keep my promises. First, take this. Token of gratitude. Oh! Hát legalább fegyót adott. Ader,
I have to get to the center. Get it? You're looking for someone, right? I want to go to the central loop too. My wife and kids are there, and I can't protect them when I'm stuck here. The tunnel will open when I find the killer. Is that clear? You can help me, or you can wait until I find him myself. I see traces of blood on the Lazarus's blades. Lucas managed to wound his killer before he died. Bastard's got to have a nasty gash. If you find him, you'll not only help me, you'll be helping yourself. Okay. Do you have any suspects? The commander was murdered in the Bizarr. There had to be someone from there. De nem egyszerű ez a csávó. The people of the Bizarre are simple folk. Why would they risk defying you? And that's why I want to discover the truth before the orders come down to use force. Besides, appearances can be deceiving. They want to get rid of us. They think anarchy is the key to building a new world. Well, there is plenty of anarchy these days. Carl is a faux pious hustler who brainwashes others with slick speeches. He says everyone's equal, but it's bullshit. You can't be a leader and an equal at the same time. Megtaláljuk a gyilkost. Splendid. Nincs más választási lehetőség. Ticket to the center. Head back to the Bizarre. Is there anything else I should know before I go? Yes, as a matter of fact. But this is totally hush-hush. Word of this cannot get out. Ez a hush-hush. Serious. Whoever killed Lucas took a little trophy. Carved his tattoo right out of his bloody arm. They cut into his corpse? That is seriously fucked up. Yeah, seriously. Men found out Lucas was desecrated like that, they'd lose their shit. And it would be total war. I'm telling you this because if you find that little trophy, then you found the sick fuck who killed Lucas. Got it. I'll head out right now. Szóval, ez a Lazarus, ez a fegyver volt kvázi. Ez a 3 élő penge, nem? Vagy hát ilyen 3 ág. Boxer. Hát ja, igen, elég durva. Boxerja mondhatjuk úgy. Valamit innen elgúl. Andris egyből kipakolná helyet. Hát Andriskám, figyelj csak. Vannak itt nagyon jó lámpák, UV lámpák. Csak 3-an vannak, csapjuk le őket, aztán Of course. mintát I have azt high hopes for elvonném. you, Aiden. Meet me outside. Ó. Na tudok egy szintet elosztani. Vagy stamina, vagy élet. Először menjünk staminára. Azt mondja, hogy far jumps, vagy... Jó lesz ez a far jump. Firm grip. Azt a rohadt, leszakadna az ujjam, hogyha ilyet kéne csinálni. Jó lesz ez a nagy ugrás. Ezt nem tudom megvenni? Ja, hogy ez ugye ponton még nincs, parkour ponton még nincsen. Hát majd lesz az is. Ki akarunk menni éjszaka? Most azon gondolkozom. Nem tudom. Mondjuk itt nem tudom, hogy tudunk-e aludni. Itt is van trader. Várj, ezt meg akarom nézni. Persze nem igazán látom, hogy pontosan hol van. Leads by taking concrete action, not with performance art. He can take action because the Itt van. Kijelöltem, de hát a kijelölés az néha hol látszik, hol nem. Kicsit furcsa amúgy ez az irányítás néha bizonyos szempontból. Úristen, de reteg drága minden. Egy szutyok kesztyűje 300-akba kerül, van 136 pezó. Úgy vagy egy cipőt nem tudok magamnak venni. Na mit vesztek? Azért mennyit adsz? A törött tásom 4-et ér, vágod? Inkább kidobom. A Golden Coint, ami Common and Throwable, el lehet adni 1-ért. Molotov is 1-et ér, és a craftolt gránátom is. Fantasztikus. Kicsit sem érzem magam uselessnek ilyenkor. Mindenért 1-et ad. Öcsém. Össze kéne téged kloffolni. Quartermaster, nem akar adni valamit? Ó, milyen aranyosan néz ki ez a kis csaj. Boot.
Booster 280. Hát szerintem akkor menjünk. Nos. Ja, ezzel két beszélni. Itt van Hakom. Gyertek, gyertek. Add el a pénzért, de hát ez meg kell. Hát most van belőle 9 darab. Az csak erre jó, hogy el lehet... Peter wants me to find Lucas's murderer. Only then will he help me get to the center. Not doing his dirty work. Well, that's no surprise. He told me to start with the Bizarre. Figures. PK and the Bazaar really hate each other. Only two people matter at the Bazaar. One is that overblown preacher, Carl. I know that. Who else is there? Sophie, his right hand. She has a way with the Bazaar's more rebellious souls. Helps him keep control. There's also Dodger, a local gangster. He knows what's going on, and about the bandits led by Joe. But they're afraid of the PK. Okay, I'll talk to Sophie and you look into Carl, unless you prefer the girl. Sophie? She's not really my type, you know? And headstrong. She's... you'll see. Az a... mi az lokál gangster, az nagyon veszélyesen hangzott. Na, menjünk vissza, próbáljuk meg, gyertek. Mi baj történhet? 300 méter. Hoppá. Nincs az olyan messze. Nincs, hát simán átérünk, nem? Oké. Okay. Aha. Elestem. Vagy hát leestem. Itt kereg amúgy valami. Hol az az itt? Hát, igen. Ott lent keregett. Júj. Inhibitor container detected. Aha. Itt alattunk. Most nem tudom, mert most nézem. Az valami izé. De amúgy tényleg jelzi fönt 26 méterre alattunk. Vagy ez lesz az 54-re? Ott szembe. Csak ott egy howler, hogy mi a tököm. Én oda nem megyek be, mert megpusztul. Szerintem a military konvojba lesz. Hát. Szerintem az... vagy ez. Hát ez most felejtős, kim vannak ezek a dögök, azt úgy elpucolnak minket az élők soraiból, hogy öröm lesz nézni. Biztos nem megyek le, mert megrágják a tökömet. Andis ott mondta, hogy tovább tudsz ugrani. Már igazából már itt vagyunk. Most semmi sem. Megjöttünk. Hogy megyek be? Kérdés. Ja, az ajtó, jó. Hát legtöbbnyire igen, ott az ajtó. Na itt voltunk, Marci, ide akartunk volna bejönni. Hát ez még nagyon régen volt, hogy az elején, ja. Igen, csak a Marci ugye mondta most. Csak kis csillag. Merci. Na nyomjuk. És most beengednek gond nélkül. Welcome! De most már van izén, karperecó. Easy, Chief. He ain't PK. How do you know? They're creeping around here all the time. He's that outsider, the pilgrim. What? He's from outside the walls. Well, fuck me. I don't know what brings you here, but watch your back, pilgrim, and stay away from the PKs. They ain't no one's friends. This time with a biomarker. Ja igen, ezért mondta, hogy tisztán. Oké. Mit akarok mondani? Itt majd oldalt kell olyan választanunk? Hát hogy egyik se szimpatikus. Előre. And remember, humanity created a civilization that turned out to be a colossus on clay legs. We cannot make the same mistakes. He didn't want to, he had to. You were a threat to everyone. Of course. Do not listen to the ideologies preached Úgy by van, fools kár. calling for reconstruction. Sophie lesz a másik. There will be no rebuilding.
Ez éppen hány? Azt hittem, hogy szerel. A pilgrim in the Bizarr. Welcome. Yeah, I'm still alive, despite your best efforts. It's clear to me you're holding a grudge. But if you were in my shoes, you would understand. We are responsible for the safety of our community. And we treat this seriously. That's why we did what we did. I hope you can forgive us. So, pray tell, what's it like in the outside world these days? Kell ez? Nem So kell. is gossip all you want from me, Carl? No. But you came from outside, and you're walking around my flock. So, to set things straight, I need to know if you're a sheep or a wolf. What are you then? A wolf. You better watch out. I'm relieved then. A true wolf doesn't have to announce he's a wolf. You know what? I think it's time I set things straight too. I'm looking for Sophie. Are you? And why, pray tell? That's my business. Not when you're on my turf, Pilgrim. But fine, I'll humor you. Your business, whatever it may be, is not a threat to us. After all, you're just one man, and we are many. Go that way. You'll see a giant of a man. That's Herman, Sophie's bodyguard. She won't be far. And I really hope your business doesn't make Herman angry. Farewell, my friend. Menjél vissza, hányni oda lentre. Hoppá! Ja, visszacsúszott. Kis köcsög. Milyen trader van itt? Össze-vissza mutogat a játéknál dolgokat. De erőlködik a csávó, figyelj, a fej. Beszart magából, nem tudom. Don't hurt him, Herman. Let him talk. Ajjaj, ez ilyen kétbites csávó lesz? Mert nem bánt, bácsi. Aiden, you're that pilgrim that came to town recently. You're sure well informed. Ide jön valaki beszélgetni a csajszt, egyből fölkapja a nyakánál fogva. Besides, Úristen. yesterday you made quite an entrance. I'm looking for a job. Would you happen to know of any? People here say you can be Ilyen hodor useful. feelingem van I'd tőle rather amúgy. see for myself. How about a small errand first? What are you proposing? Go to one of the craftmasters, Alberto or Vincenzo. Both know the location of the purest crystals. I need some for a certain transaction. You said you were in charge of safety at the Bizarre. What does that mean exactly? It means any PK who threatens our community of free people can count on me breaking his skull. Oh, from the way Carl talked, you sounded more like pacifists. We're trying to overturn the old ways and usher in a new era for humanity. It's a true revolution. And every revolution needs two things to succeed: ideology and an armed faction to enforce it. Alberto and Vincenzo? Tell me more about them. A father and son duo. Alberto, the father, tends to yammer on. Before 0 hour, he had a workshop and piles of cash. Vincenzo, his son, kinda shy. They're both craftsmen, clever too. The kind that can make a watch out of old gum and a piece of string. Meg akarod kérdezni, Marci? Aha. A certain transaction? Anything I need to know about? Curiosity is the first step on the road to hell, Carl says. Do you believe that? I believe in not trusting strangers, and that's who you are. So far, at least. Bring me the location of the crystals first. We'll see where we go from there.
Those crystals. What's the deal with them? They were created by the chemical bombings of the city. A byproduct of some sort. People believe the infection spreads slower if you wear them. Honestly, I don't think it does. But there's no harm in trying. And that's why they're so important to you guys. That and many other reasons. They're hard to get, difficult to destroy, and easy to get obsessed with. Because they're so pretty, right? But most importantly, they're real, tangible things. Way more real than a piece of paper and old money. That's why they're so bloody expensive. Fine. I'll go talk to one of those craft masters. They should be at the Bizarr. Do well, and we can think about giving you bigger jobs. Ja, Istenem, hogy mindenkinek a retkes szutykaival kell foglalkozni amúgy. Úgy érzem magam, mint valami pincérnek, érted, aki itt a zombik világában kifutó fiú. Beszéljünk ezzel a kukászacskó mellényessel. Úgy ez a pufi kabát, ez úgy... Mislen baba! Figyelj ide, öcsi! Összekloffollak, ha nem figyelsz ránk. De lehet trédelni, de mit trédeljek el? UV-ben. Az előbb lehetett tolkolni. Na megvan. Sophie sent me. She says you know where they can find some crystals? Oh, for fuck's... They've already sent one of their... Fuckwits? Who? That fellow... Sophie's brother. Huh? What was the asshole's name? Barney. The asshole's name is Barney. And he asked the same question about a dark zone with crystals. Oh, that's news to me. Tetszik. So where is that dark zone? It's 100... Ott a jó loot, mi? 120... 100 and... Dad, can I tell him? Oh, please. 100 meters from the metro. There's a big sign, fashion store, and a windmill on the other side of the street. Thanks. Gondolom nem éjszaka akarunk oda menni, vagy de? Hogyne. De hogy is. Micsoda? Hogy lenne kristályunk, Andris? Hát most érkeztünk. Mi van itt 6 méterre? Kiárat lesz, nem? Sötét van, Marci, nem? Nem baj. Menjünk aludni. Kapsz meghalni. De gyere aludni, nem akarok meghalni. Éjszaka kapunk skill pontot, akkor fejlődünk. Akkor menjünk. Meg fogunk pusztulni. Ja, most várjál, a Szofikával kell beszélni. Na, takarodj, szerezd meg magadnak a kristályaidat, meg segítsél nekünk. Te ölted meg? Most már kiakadok. I know the location, but I was told your brother asked about it already. Herman, see if Barney turned on his radio. Jézusom, ez a csáv, ez borzasztó. Barney, answer me. Bármilyen. So that's why he's gone offline. He's looking for the crystals on his own. And throwing a wrench in the works yet again. This isn't the first time, I gather. Az igen. No. He's always trying to prove himself. Last time he got wounded. Jó, hogy a tetesodról van szó amúgy. Fucking kid. I'll kill him. I'll just kill him. Hát amúgy nem igazán, hogyha hamarabb megdöglik. Odakint. How'd Barney get wounded? He didn't want to tell me. My guess is that the PK's got a hold of him. Your brother keeps secrets from you? That's none of your business. Barney, answer me. Damn it all to hell. If he went to a dark zone in his condition, he's a goner. I can try to track him down. You? I've been in the dark zone before. In the GRE hospital. St. Joseph Hospital? Really? If you save him, you won't regret it. Go. At once. You have to find him before dawn. I'll do my best.
Ajjaj, megsérült. Miért nem küldöl az izét, az ógrét, bazeg? Micsoda? Miért nem küldöl az ógrétot? Hát mögötte? mert akkor nem lenne ki vigyázó remeket, szegényke olyan lassan mozog. Lehet, hogy kloffolni jól tud. Már elmondtad 4-szer, beragadt a lemez, vagy mi van? Na, hogy kell trekkelni most? Neked, hanem Arra, hogy kell trekkelni? Az 10. Hú, fel kéne ugrani, aztán van valami skill pont, amit el tudok osztani. Szóval az ogrét nyilván nem küldi, hát lehet, hogy felemeli ezért 100 kilós tömböt, de ennél többet nem igazán tud ránézése sem. Meg hát akkor minek lenni? Elég, igen. How's it going, kiddo? It seems I met Carl before you. And Sophie? Van egy olyan érzésem, hogy ez a csávó amúgy ő harcolt, akkor aztán azért van megsérül. Good. Gain her trust. Sophie might know something about Lucas's death. Not much happens around here without her knowledge. Except where her crazy brother is concerned. Watch out for Barney. He's a little bit twitchy. Mit mondott, milyen shopot keresünk amúgy? Új. Itt vagyok mi. Ha valamit ki kell nyitni, akkor az gyorsan tett szerintem. Ja, a fashion shop, ja. Megjöttünk. Azt mondja, a Dark Zone-ba csak este tudtok bemenni, mert akkor sokkal kevesebben vannak ott. Ó, szuper, szuper. What happened? Some infected attacked us. Tore our windmill apart. All our UVs are down. I'm not sure how I can help. If we don't get our labs back on, we won't survive the night. Az elég szarul hangzik. Segítsünk neki? Érdekelne. Hát... Mi vagyok én, Vörös Kereszt? I can't help right now, but I'll be back later. Az igen. Jó, lepasszol. Érted, de itt ugrálunk az éjszakában egy tök random helyen. Valamúgy épp eszem, úristen, kezdjük el őket izétek danolni? Sophie, I'm inside. There's no sign of Barney yet. You have to find him. És Barney hogy néz ki? Még egy képet se kaptam Barneyról. Hurry. Mivel ütöm amúgy? Ja, a kloffolommal. Ó, itt van kristály. Az jó? Ezt kell szétütni. Várjál már. Ezt a pár csámcsogót itt meg kéne kínálni. Pár finom falattal. Ups, az halt. Szerintem ez itt Barney, nézd, megtaláltam. Ez már nem nagyon él. Most segítek. Na szóval ott van bent Barney. Meg az ibitor konténer is itt lesz valahol. Ó. Bányászol? Aha. Nice. Elveszem a fegyverét. Ez itt Barney, gyertek, itt a rádió, ugyanolyan, mint a csajnak. Bombát vett ki a kezébe. Pillanat, csak meg összeszedem meg az összes ilyen bánat kristályt. Hol van? Ja, várj, itt is volt. Itt is van még. Igen. Lehet, hogy fönt is lesz, majd fönt is körbenézünk. Ja, ott is van. Ha? Fönt nincs. Nem lehet, hát fönt föl lehet menni, mondom, majd fölnézzünk utána, de gyertek. De nyomom a kulcsra, nem látom, hogy lenne fönn ilyen lakás. Még inkább csináljuk ezt. Mielőtt lejár az immunity. Találtam gombát. Azt a mindenit, itt van egy nagyon nagy dög. Gyere, mert el fog járni a mindent. Pillanat, mindjárt jövök. De mi az Istenből van ez?
Úristen, mennyi vér van itt, gyerekek. Ezért jöttem föl, hogy egy kukát kilútolja. Na jó. Jövök, itt vagyok. Nyomássátok a Bárni fiút. Menjetek hátrébb. Na most mi van? Ugye begombázok. 4-esen van. Eltűnt a izé, eltűnt a task. Eltűnt a task. Most fönn nem aktiváltál valamit most? Search for Barney night. Nappal van. Vagy nem? Vagy nincs? Nekem itt fönt van valami izé, ide Nekem is. De gyorsan, mert 40 szakasz döglök. Be tudsz gombázni. Vagy tudsz használni ilyen inhibitort, hogy a tökömet. Fuck, now what am I supposed to do? Itt van Bárni, én azt hittem a másik az. Who the fuck are you? Hey, Sophie sent me. I'm your friend. Right. And I'm a PK general. Whoever you are, fuck off! These are our crystals. You get it? You won't have Barney, open up. Fuck off. Sophie, I found Barney, but he's locked himself in a room. He's alive. Good. A stubborn fucker. Just try and talk to him. I'll try. Barney? Go back to where you came from! Olyan lelkire akarsz hagyni? Lehet, hogy nem érdekli. Don't you even keep Sophie out of it! But it's true! You're damn lucky I'm busy here, dipshit! Barney, I'll count to 3. 1, 2, 3. Go the fuck away! You ain't getting a thing from me! Fuck shit! Kloffolás lesz a végén, már őre látom. Great. Ez komoly? Isten, meddig tart 2-t? Új! Húzzatok bele, mert 1 perc. Hogy kell az UV-s roomot megenni? Nem tudom. Igen, kettőssel tudod válogatni a hívek között, ott van a gomba, és akkor... Na, így elporlasztod, beszívod, az kész. Isten, ezeket tényleg most kell harcolnunk? Bárni nyisd ki azt a retke sajtót. Aha. De nehogy már még ide újra szpanolják, csezd meg, menj már innen járba. Az a baj, hogy elbarázsolom magamat. De itt másznak ki egymás után a izéből. Ja, már csak egy darabom van. De már mászik újra. Takarodjál már innen. Nem tudjuk neki, na Bárnika. Takarodó van, érted? Honnan jöttél? Kipucoltunk mindent. Na, menjünk vissza könyörögni Bárninak, értek? Gomba, gomba. Barney! Okay, that's it. 3-an vagyunk, csak be tudjuk rúgni. They gone? Yeah, went out for some air. Your sister mentioned you're stubborn. She didn't say you were an idiot. Hey, I should beat you down for that. No, Birdie. We gotta find Birdie. Who? He lured away the infected when they were about to get me down there. If not for him, I'd have ended up like Kojak. You're in no condition to look for anyone. He's just a kid, man. I promised his old lady I'd bring him back, understand? He drew those bastards to himself, you get it? So I could grab Most the neki is crystals for the meg kell Bizarr. keresni ezt a kis pocsogot, hát hihetetlen. You're in no condition to search for anyone, Barney. Ez a emberről emberre megyünk, hogy mindenkinek szívességet tegyünk, aztán majd haladunk szépen visszafelé. Borzasztó.
Listen, I don't give a shit about you and your friends. But I promised Sophie I'd get you home. No. No one left behind. I gave my fucking word. Üssük ki, azt vigyük haza. Mit szóltok hozzá? Adjunk neki egy kis izét. Your brother really wants to die here. Gombát az. Majd beszélget a fejében saját magával, azt mondjuk neki, hogy az a barátja. Fuck. Barney, this is the last time you do things your way. Can you help him, Aiden? Okay. Alright, where can I find Birdie? He was on the ground floor when those assholes surrounded me. They ran out after him through the side door. Okay, you stay here and wait for my signal. I'll find your friend and then come back for you. Got it? Hurry! Azt még ő dirigál nekünk, hogy siessünk. Takarodjál már, hallod? Az a kis köcsög. Nem tudom, ki kell menni. Ja, itt van. Van itt egy nyom. Valaki oda tette a tenyerét. Ez biztos, hogy Birdie lesz. Ki másé lenne? Birdie meghalt, mehetünk. Ebbe a világba vér, hát... Na, az most mi lesz a kényomozó? Úristen, erre ment. Jézusom, füstöl a lába. Várjál, itt lesz bent, igen. Hallod? 1 perce jöttem ki a rákos szobádból. De és mi az, hogy nem tudod még, mi van? Mi? Hol vagy te, Birdie? Ezt nem lootolta ki Birdie ezt a sok jó lootot? Itt van valami izé. Gyanta. Na, találtok nyomot? Felment az emeletre, hogy hol van? A retek. Itt fönt van a lányom. Mi van, Bird? Fiam. Hát... Ezért a véres az egész utca, látod? Hát... Hát is gyere már. Hol? Nem látod? Baszki, tényleg? Fel van hasítva az egész bele. Beszéljünk vele. Most külön hozzuk. I'm Aiden. Can you move? Barney sent me. Barney? Of course. Good old Barney. He made it out, right? He got the crystals? Yeah, he did. All thanks to you, kid. I pulled it off. Killed 3 infected. Did you see? Well, 2 are wounded already, but... Listen. It's my birthday today. And... Can I ask a favor? See... over there. My radio. I have to call someone. Here, but we gotta hurry. Of course. I just gotta... Hello? Mom? You there? Mom? Nathan? That you? What happened? Where are you? It's all good, Mom. We're almost... Barney and me are just finishing up here. Barney? He promised me that he'd keep you safe! Don't freak out, Mom. Listen. We got him. The crystals. We got him. And I killed 3. 3 infected. I beat them, Mom. We really need to get going. Then get the hell out and get back here safe! Barney promised! Sure. Soon. We'll be back soon, Mom. Nathan? What's going on? Nathan? Nathan! Elég gyorsan összecsuklott. Még az előbb egész jól beszélt. Mi? Hát ha kim van a Bened? Én ezt értem, az nem is... Ne aggódj, tesó, összevarrunk. Na. Barney. Már megint chase. Itt a inhibitor konténer, gyertek csak. I'm sorry. Új. Ki tudtál menni? Nice. Let's get the fuck out. Nothing left for us here.
My biomarker. Starting to redline, Aiden. I won't make it to the bazaar. I gotta wait somewhere. Right outside the dark zone, there's a windmill. I'll fix it and let you know when it's safe. You can hide there until dawn. Aha, persze, persze, persze. Hova, hova? ...25 méter fölfele. Ez másik küldetést, ezzel megcsinálhatjuk igazából. Meg addig se kell az infektidekkel szórakozni. De melyik kötök lökött? Jaj, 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 nagyon jönnek! Sikerült egyedül. De ez mi? Hogy pattanok le róla? Nem tudom. Aha. Tök jó, hogy ez azért semennyit nem tud lógni. Ja, nem. Az enyém is elfáradt. Kicsit komám. Azaz, jó. Ez nagyon biztonságosnak tűnik amúgy. Hát, de lepattanok, ez nagyon rosszul van ez megoldva. Nekiugrok és lepattanok róla, most ezzel mit lehet kezdeni? Mi ez? Ez AC vagy mi van? Nem tudom, de aktiváltam és most senkit nem érdekelnek a zombik. Mindenki elkezdett dolgozni, mint a kötelező lenne. Fölgyújtják az UV-lámpát és akkor megvan oldva mindent. Így van, így van. Mondom AC. Milyen jó zene van amúgy, ez tetszik. Tök jó. Dominik írta amúgy, nem tudom, felolvastam-e. De elolvastam már, az biztos, hogy érdemes upgrade-elni a fegyvert, mert akkor javul picit, és tovább tudod használni, több damage meg drágában is tudod adni, hogyha úgy van. Hát majd igyekszünk erre, windmill and faction structures. Aha. Meg tudunk aludni is. You there? Barney's here already. Just arrived. He fucking... What? He was supposed to... Didn't trust you. He thought you wanted to take the crystals. So that's why he sent me to check on his friend. So he could sneak away. It's not like that. Come back to the bazaar and I'll explain everything. Na, menjünk vissza a bazárba. Az a nagy izé lesz, ugye? Alig várom, hogy visszaérjek, a Szofikával beszélhessek. Andris, felszednél előtte? Amúgy tényleg elvitték a szemetes? Marci, itt vagy? Én leugrottam, gondoltam, hogy ez... Én is úgy emlékeztem, hogy itt van. Marci? Hát összeszedték a szemetet, jövök. Igen. Csak ezt én nem néztem meg, mielőtt leugrottam. Ettől. Szerintem Andris lehet, hogy... Úgy felszedtem. Engem szedtél fel, Andris már. Igen, Starkot felszedtem. De téged is utána rátajoltam. Az már később. Ekkor a genyók amúgy érted, fölmész, akkor meg itt van a sok szemét, és meg elpakoltak mindent, a kötelező lenne. Öcsém? Na, go back to bazaar, mert... Tudom, bezár a bazár lassan. Érted? Bezár a bazár, na jó. Értem. Van ilyen speckó zombi, nem akarok megölni, mert ez jól útotat. Kettő is van, mind a kettő világít, láva folyik ki belőle, és... Chase van. Hát a menekülj, ez hard. Nem, mert szerintem égnek el a napon, nem? Kell a nap. Nála chase van, nem? Nincsen semmi. Már kettes szintű chasing van. Nem csak téged üldöznek, engem nem? Úgyhogy majd így gyűjtök pillanatot addig. Én becsukom azért ezt az ajtót, biztos amit tud. Marci kimaradt. Kop! Szofika, gyere ki! Nyugodtan beszélgetni akarunk a barátoddal, azzal a nagy darabbal. Na, Szofika, gyere csak. Things are better for us now, right?
Depends, doesn't it? Veronica, the guy was a prick. Micsoda sutyarákok vagyunk így a lyukon keresztül. Conclusion's pretty straightforward. Lucas is gone. Things are better. Össze kellett volna verni ezt a gyereket. It'd be better if you just shut up, Barney. Where's Sophie? Menj már innen, Ogre. You again? What are you doing? Spying on me? Ez mekkora féreg ez a csávó? Hát nem kell. Kell az? Kell az? You got something to hide? You were talking about the PK commander, weren't you? Look at Mr. Nosy here. Watch where you stick that nose, Pilgrim, or you'll lose it. That fuckward Lucas deserved to die. That's the truth. Barney, the truth is this. You're an idiot and the peacekeepers protect us. Protect? From what? Who took over our windmill? The peacekeepers. Who took over the metro? Fucking Lucas. So they should get the fuck out before they all end up like their motherfucking commander. You were supposed to wait for me. Suppose schmozed. Plans changed. Afraid I was after your crystals, huh? Afraid? Of you? Give me a break. We've got our own interests to look after, Pilgrim, and they're none of your business. 2 of your men died for your interests. You used Birdie to distract me. That it? You don't know shit about me, my people, jackass. Birdie was like a brother to me. For some reason, my sister wants to see you, so go bother her. Nem lehet kinyírni inkább. Hát amúgy összekopfolnám szívesen az arcot megint. Aztán megvárom, hogy összevarja a choice, aztán megint az. Itt van! Ógrát, hihetetlen vagy. Vele fogunk tud beszélni? They used to be family. We must negotiate. You don't negotiate with extortionists. You're nothing like your mother. Besides, I'm in charge here. Prepare your men. And we're giving Joe those goddamn crystals. Fucking coward. I know what you think. But we have to listen to him, Herman. It's for the Bizarre. Only for the Bizarre. Sophie. Relax, Herman. He saved Barney, remember? Interesting guy, your little brother. Jó, a kedvenc karakter, nem pofázik sokat. Let's just say it wasn't love at first sight. Barney has his downsides, but on the upside, he is unshakably loyal. And with so many problems plaguing old Villador, I just need people I can trust. What are your problems? You're the curious sort, aren't you, Aiden? Just ask. What do you want to know? Why did Barney bail on me? Crystals are valuable. We needed them for a transaction. And now, you'll be able to help. Like I did with Barney and Birdie? It didn't feel like much of a help. Barney was in shock when he heard about Birdie. That's why he bailed on you. He wants what's best for the Bizarre, Aiden. He thinks he'll protect us all. He's really just a kid. He was just a teenager when our mother died. But even earlier, when he was little, we were always on our own. Now he's an adult and he doesn't need anyone. But he hurts himself the more he tries to help others. Since after the commander was murdered, things got complicated between you and the peacekeepers. That's an understatement. To be more precise, our situation got fucked up. But Lucas, he deserved to die. Since the plague, nothing has hurt the locals like him. It was on his order that the peacekeepers seized our windmill. To support themselves, they take a large part of our crops and water. In return for what? Protection? I can protect my people myself. I started learning that when I was a kid. Belevaló Csajci amúgy. Nagyon adom ezt a karaktert. What was that about? Ez legalább Let's just say the szimpi. PK commander's death only made our problems worse. Look around, Aiden. What do you see? Something people outside the walls could only dream of. All these people will be dead by the end of the month. Why? Because in short order, our water supplies will run dry.
2 weeks ago, a local thug named Joe and his pal Jack took over the only water tower in the area with their gang. Not long ago, they lived in the Bizarr. But Carl threw them out for pulling scams. And now they're taking their revenge. They mined the tower and they're threatening to blow it up if they don't get a weekly tribute in the form of medicines, food, and crystals. Másik nem? Nem szóltam fontosan. What I have to do, I promise to help Carl. So while he's in charge, we're gonna pay off Jack and Joe. And they're gonna keep squeezing more and more out of us. And so on and so on. The most important thing is for my people to be safe. You've proven that you can be trusted. I want to ask you for help. Carl believes Joe will live up to his side of the bargain and that he'll give us access to water. But I'm skeptical. I have to send people to negotiate with bandits, and I don't want any surprises. Carl and our people have already set out for the spot where the deal will go down. Make sure everything goes smoothly. So I should guard them? Yes. From a discreet distance. Na, verő emberek lettünk. Hát valami olyasmi. Full ajtár. Ó, de nézz! Mennyi mindent kaptam, de arra a megérkező ember. Na nézzük meg még ezt a részét, aztán... Kicsit... keszekusza lett ez a sztoria, hogy elindultunk. Már elindulunk? De most csak annyi van, hogy nézzünk utána, nem? Tehát most ránézzünk a körmére, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Csitú van. Micsoda? Abszolút van nálam. Valaki fut is utána, mert hogyha csak nem tett csaptány a tarkón, akkor megsérültem. Something's up. Susie? You there? Sophie! We're under attack! What? Susie? What's going on? Itt van még ki? It was a trap! Run! Fuck! Susie? Ralph? Aiden, hurry! They've got all the crystals, everything we have! Elkloffoljuk őket, vagy mi legyen? Hát ezek nagyon csírák. Földön vagyok. És sokan vannak, jaj, szedlek. Földön vagyok. Van mindketten? Aha, gyorsan föl tudsz szedni. Hát nem. Jó, csak ketten vannak. Kösz. Húzzátok őket a tűz felé, gyertek, hozzátok őket a tűz felé. Az Ignite részt elfelejtettem. Felmászott, figyeld már! Ha ide hozzátok őket, itt vannak ilyen tüskék, és ebbe bele tudjuk őket lökni, akkor egyből meghalnak. Nem kell velük szórakozni. Hozzád, figyelj, mindjárt rálököm. Azok megint földön vagyok. Feleséten. Látod, egyből Broken. Gyere gyorsan, gyorsan. Persze, mindjárt. Megyek. Menj. Oké, rám jön. Gyere, lökjétek bele őket a tüskébe. Ez nice. Mi van, Blaha? No. Fucking animals. Find the crystals. Susie had them. Ó, itt lesz valami. Fint Suzy. Van egy túlélő, bocsánat, mindjárt megyek. Csávó, velünk van. Nem baj, ez ő poffolom biztos. Nyugodtan. Meg te ott mit csinálsz fönn? Téged is megmentettünk. Mi a... Mit? Jó napot, itt védekezel, ne védekezzél, légy szíves.
Dosd meg! Mennyi az idő? Hoppáré. Bandita elkapva. Hopp, ez ad nekünk paste, vagy valamit. Szia pufizacsi, mi van? Adsz valamit? Mi vagy ilyen? Hopp. Nyugodtan is meg. Hát soha mindegy, gyere pufizacsi. Ott van ilyen dudás. Igen, akkor gyertek. Hát ez nem adta napot, ha... Elvettem a cigijét. Csíha. Most nem tudom elvenni tőle a jutalmat, mert itt ez a sok csíra. De én sem tudtam elvenni, amikor nyugi volt. De... Engem meg tudsz... Mitől estem le? Hát mindenki jut mindenkit. Na, légy szíves, csituljál. Az igen. Na gyere! Pak! Na még egyszer. Halálra. Halálra rugdossa. Empty! Na jó. Most mi van? Mit csinál az ember? Nem menjetek már neki, hát nem látjátok, hogy ugye elesik magának. Ez mit csinál? Késem. Menjünk inkább 60 méterre, mert csak rosszul lesz. Nem is a main cílról. Nem áll. Mi van, pufizacsi? Nem bírom. Kövök. Mit találtatok ott? Suzy. Elég rossz bőrben van. Ó. Hi Suzy, nem tudod, hol van az inhibitor container? Mert az kéne nekem. Suzy? Carl. They took Carl. What? Where? To their camp. We must... Suzy? Suzy, where are the crystals? Suzy? Suzy már nem igazán. I found Suzy. She's dead. I can't believe it. First Birdie, now her. Damn! There's nothing you could have done. De azért kilútoljuk. Except that I sent them there. Látjátok, kis villanymotorok. I don't see these crystals. Fuck. Mi kell? What? The goon. Huge, ugly motherfucker. He's slow. Just be careful. Search the other bodies, Aiden. Maybe the crystals are still there. Kösz. Légy óvatos. Aha, légy óvatos, és akkor egy ilyen gorilla vadászik rád. De ezt is húzzuk bele a tüskébe, hát. Amúgy kipróbálhatjuk. Most honnan lettek itt ennyien? Könyörgöm. Mászik a csatornából, érted? Hát X. Nem mondod komolyan, hogy mindegyikhez kelletek, mi? Ez fantasztikus lesz így. Ó! Hagyjad már! Aszikján! De most miért nem tudom begyújtani, könyörgöm? Hopp! Tessék odébb menni, jó? Én nem tudom begyújtani. Elromlott, vagy mi van? Jó. Várj egy kicsit, menj oda! Új. Hogy lesz a meg? Ez mi volt? Földön vagyok. Probably took him before you got there. Everything has gone wrong. All right.
Enough of this playing defense. Let's meet by Jack and Joe's camp off the roof by the overpass. We're gonna go after Carl and our crystals. Jack and Joe for this shit show. Aha, menni kell tovább, már átfutottam a testeket. Menni kell, meg kell őket cseszni. Aha. Jaj! Ilyen Robin Hoodba tolom. Menjünk Marci után. You alive, man? Fuck, I'm getting sentimental. I haven't said that to anyone since my third divorce. I appreciate it, but don't get your hopes up. It's Tök jók ezek a dárdák. Learn anything about the commander's murder? I heard Sophie's brother mention something about Lucas's death. That's all so far. Now they have a bigger problem. The bandits you mentioned, they took Carl hostage. Oh shit. Yeah, exactly. I'm helping Sophie get him back. Good. Gain her trust. That might also help us find out what they know. Just watch out. They might be suspicious, but if you can do it, A dárdám az megvan legalább. Ez a lényeg. Hogy megyünk fel, Marci? Itt. Jó, jövök. Elvettük tőle, kivettük a zsebiből a cigarettáját. Nem úgy van ám az. Na, inhibitor konténer, nem tudtam még. És mi hiányzik? Hú, itt nagy háborúk lesznek. Hol vagytok? Ja, itt. Én gondolom ezért kell majd oldalt is választanunk idővel. Új. Tudom, a Herman. Most fog beszélni is, vagy csak dörmög? Hey, Herman. Aha. Murphy. Hey, why are you on the mission? Friends I'm Herman. Okay. I guess that means I should wait here. Aha. Milyen kényelmes lehet az a pad. Úgyhogy kedvem támadt egy ilyen, egy száldeszkára ráfeküdni. Néha amúgy jól esik. Nem tudom mi történt, de közölte itt töltés közben, hogy inhibitor, container detected. Ó, látomás vagy ilyen visszaemlékezés. De nem? Értek. Ja, mi a maját miával amúgy egyszer összefert. Mia? Mia, where are you? Andris hangja olyan nyugtató, hát így, hogy nem beszél sokat sajnos. Andris, mondd, mit látsz? Vizet látok. Valami nagyon ég. Az biztos, valami nagyon ég. Mondjuk úgy az épület. Mind a hárman egyszerűen lecsücsültünk. És most hárman hogy került ide vissza elém, hogy? Felébredtem az álmomból. Jack and fucking Joe will pay for what they did. I had a bad feeling about it from the start. I had a feeling Carl's plan sucked, and yet I let him lead. Hát ez legkész tragédia amúgy. Ez engem nem érdekel, ez biztos nem kérdezem meg. Alright, so what's the plan now? From now on, I'm following my gut. Last time something like this happens on my watch. If you'd hurried back there, maybe some of our guys would have made it. I thought a pilgrim like you was supposed to run like a fucking gazelle. Barney, shut up! What? If he'd have made it in time to help, we'd be having a party, not a wake. In case you change your mind. Vissza a vargát. He can be a real pain in the ass. Azt But we'll do hittem, ami something jót. good for the city one day. Mármint, hogy... Új. Jajjaj. Birdie, to your health.
Ja, most ő gyászol amúgy. Csak kemény srác, aztán ezt így oldja meg. I gather you were close with Birdie? He tried to be a poet. Kept showing me his work and said all the other guys were too stupid to understand. I never told him how bad it was. He was a good kid. I took him into the group when he lost his father in a dark zone. He was 10 years old. That's pretty young. Too young. But he had no one else. So I took him in. Sok halott ember, Mekkora szerencsé, hogy rengeteg. befogadtad. Szomorú 16 sztori. évesen megdögölhetett. If you manage to take out those bandits, Jack Cock and Joe Cunt. you think killing Messrs. Cock and Cunt will change something? Azt az együttérzést. Death usually changes a lot in a person's life. Carl was wrong. We should have gone after them right away. But right or wrong, we have to help him. He's one of us. We'll rescue him and retrieve the crystals from Jack and Joe. Besides, I won't let them get away with killing my people. Ralph, Susie, Logan, Birdie, they deserve revenge. And Jack and Joe sentenced them to death. So they'll die. Your radio. Yeah, it picks up static sometimes. Go see Alberto. He can fix stuff like that on the spot. Thanks. Aitor here. Leave, but make sure no one sees you. You two make a pretty pair, Aiden. I'm on the roof nearby. We have to talk. Now. It's about saving your life. Aha. Na. Let's get ready to rock and roll. Hol van? Nálam van a dárdám! I'll tear them apart. I swear, I'll gut them. Real slow. Hát az nem sikerült. Pedig kifejlesztettem azt a elkopom témát, de... Megpróbálok megmenteni. Úgy vagy. Ledobtam dárdával azt a izét, azt a sikítozó retket. És amúgy instant belehalt. Frankó az a dárda, eskü tetszik. Új, ez nagyon hangos volt. Ez szerintem meg fog minket. Andris? Hát mászhatok csak. Igen, már megtanulok. Na, szevasz. A biztonságból pofázol, mi? Na, mondjad, mi van? Történt már valami? Mi vagyunk itt az egyszemélyes nyomozó. Nem mi vagyunk I itt. don't like what's going on here, Aiden. First, Jack and Joe's bandits killed Carl's people. Now Sophie's getting ready to retaliate. You're not a part of that, are you? But you said you wanted me to get close to them. I'm gonna search Sophie's camp. That's why I came to warn you. Rumors have started. You found the Lazarus for me. They may suspect you of being a PK spy. You came here just to warn me? You helped me with the Lazarus. And I take care of my allies. Sophie's just fighting for water, that's all. I don't think she suspects anything. You think so? She hates the peacekeepers. She blames us for not helping the Bizarre. And for her mother's death. So when we start questioning her people, you better be careful. Thanks for the warning. You gain any intel for our investigation? Sophie's also wondering who killed Lucas. What else would she say? They know if we can prove they killed Lucas, it'll be a bloodbath. Find out from Sophie when she's planning the attack. Keep me informed where you are. Be careful. Jaj. Take care of yourself, Pilgrim. Join the party. Na, közben mennyi az idő? Lassan 12:30 lesz, kacok. Mit szóltok hozzá, hogyha innen folytatjuk legközelebb? Csatlakozunk a partiba, akkor nem tudom meddig fog tartani, aztán nem akarom, hogy itten nagyon éjszakában nyúló legyen a sztori. Fú, ez most amúgy kicsit sok volt olyan szempontból, hogy így
azt éreztem ugye, hogy emberről emberre ugrálunk, és mindenki csak szívességet akar. Most mit csináltatok? Itt tölt az a csíra. Ja. Szóval emberről emberre ugrálunk, és akkor így nem tudom, mindenkinek ugye nyilván a bizalmába kell férkőzni, én ezt értem is, csak hogy úgy már ilyen irreálisan sok kapcsolat, és most már nem tudod, hogy követni, hogy ki kicsoda. Ilyen szempontból picit macerásnak tartom a sztorit, de nagyjából azért vágom, hogy mi a matek. Ez a gyilkosság is, hogy mekkora fenék van neki kerítve, az is azért elég durva. Ez a csávó nem tudom mit keres a horizonton, de nagyon nézi, és reméljük, hogy megtalálja, nem tudom lerúgni. Ez se. Ez te vagy. Ez én vagyok. Téged nem is akarnak. És srácok, nagyon szépen köszönjük annak, aki ma este velünk tartott. Hamarosan fogjuk folytatni majd a Dying Light-os végjátszást természetesen. Remélem, hogy lesznek majd izgibb sztorik. A mai részben amúgy nem volt bizarr, amire számítottam. Lehetséges, hogy ezek a bizarr küldetések inkább akkor jönnek, hogyha mellékküldetéseket csinálunk. De nem baj, max utólag majd átnevezem a streamet valami másra, nem tudom, például a Lazarusos sztorira, és akkor akit érdekel, az majd vissza tudja nézni. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, illetve hogyha szeretétek és még nem tettétek volna, megiratkozzatok fel. Itt volt a Marci és az Andris. Ali. Jók lehetek, szép éjszakát. Sziasztok!